autó, és vele együtt a 2 szoba hallos, tökéletesen berendezett örök lakások főnyereménye a lottó decemberi rendkívüli jutalom sorsolásának. A városban több ilyen épület is van, amit a 60-as évek elején építettek. Kifejezetten azért, hogy lottón kisorsolják a lakásokat. A ház történetéről konkrétan így azt lehet tudni ilyen levéltári munka alapján, ez így kiderült, hogy 61-62-ben költöztek be az első lakók. Porszívótól elkezdve mosógépen keresztül mindenféle háztartási eszközt, illetve tárgyakat lehetett a lottójátékon nyerni, csak úgy, mint a Gazdálkodj okosan című társasjátékban. De a lakásnyereményeket, ezeket együttesen adták át. Tehát mindig volt egy nagy átadó ceremónia, és ekkor az új lakosok megkapták közösen a kulcsokat. Most ebben a házban 24 lakás található, és 2 típus van. Vannak 2 szoba hallos lakások, illetve garzonlakások. Az lenne a kérésünk most, hogy aki teheti, és velünk tud tartani a lépcsőn, közelítsük meg a padlást, ugyanis az első installáció, amit szeretnénk megmutatni, az a 7 szinten a lépcsőről látható, illetve az ablakokon helyezkedik el. Az ablaküvegeken információkat helyeztünk el, hogy jobban megismerhessük a ház történetét. Ez a 7. emelet, ez az utolsó ablak, ahol megjelenítünk információt a házról ilyen szinten, és ahol itt a kapcsolódási pont van, az az, hogy ha innen erről az ablakból kinézünk, akkor válik igazán láthatóvá az udvari pixelgrafika. Teljesen be volt nőve az udvar növényzettel, és 3-4 napos intenzív munkával sikerült a keramiklapokat egy picit letakarítani, visszarakni, mert az összes föl volt szedve, és ebből kialakítani a pixelgrafikai installációt. 2 videómunkát tudunk bemutatni, az egyik Felsőci Petrának a dokumentumfilmje, ami a filmszemlén is látható, hogy játék a tér, lottóházak történetét dolgozza föl. A helyi lakókat is sikerült megszólaltatnunk, úgyhogy mi is készítettünk egy pici dokumentumfilmet, és ők mesélnek így a saját szavaikkal, hogy milyen volt az élet a lottóházban, illetve egy a lottóházak történetéről, az ott a hátsó szállítóhelyiségben látható. És a padlástér, ami egy nagyon érdekes akusztikával, vagy kitűnő akusztikával rendelkezik, pedig egy ilyen hanginstallációnak a helyszíne, ahol be lehet akár most így fáradni. Igen, tehát semmi szigetelés vagy érezhető volt, hogy itt voltunk 24 órán keresztül ezen a padláson, mert amikor először feljöttünk, akkor teljesen megigézett minket az akusztika, és úgy gondoltuk, hogy 24 óra talán elég lesz arra, hogy nagyjából minden városi zajt halljunk, ami mondjuk egy péntekről szombatra viradó éjszaka egy ilyen frekventált helyen megtörténhet. És ezeket rögzítettük írásos formában, és szabadon kiegészíthetőek.